Az első kúszásos próbálkozásaink. Gyerünk, Pannus! Hajrá, gyere! Szia! Hát nagyon ügyesen csinálod! Most próbálkozol ezzel először. Most vettem észre. Csináljad csak, úgy, ahogy az előbb. Úgy, ahogy az előbb. Gyerünk, mutasd meg anyának. Gyere! Úgy? Na, gyerünk! Gyerünk, cicuka, nagyon ügyes voltál az előbb. Úgy, és már majdnem felálltál az előbb. Feneked már magasabban volt, mint a pofid. Na, szia! Hát, szia! Hopp, levertük a